Hello, sziasztok srácok, ez a 10 perc Gyémánt Challenge, és nyomjuk is, itt vagyunk a világban. Folytatás, és első dolog a favágás. Ki is vágtuk az első fát, de kell még egyet szerintem. Biztos, ami biztos. Szóval szaladunk is a kövihez. Ezt is kivágtuk, akkor crafting table-t kell craftolni. Meg fát előtte. Gyorsban megcsináljuk a csákányt, hogy ez is meglegyen. És megyünk is, keresünk bányát. Ó, ez egy vízibarlang, hát nekünk nem ilyen kell, hanem rendes. De szerintem itt lesz rendes is. És igen, itt is van a rendes. Na menjünk is le bányászni. Kicsit sok a szörny, de semmi ok az aggodalomra. Jók vagyunk. Ott egy creeper, ami megakadályoz a kőbányászatba. Szóval inkább futok. Mindig félek, hogy belenézek az Endermannek a szemébe, és ugyanazt megöl. Egy kis kőt itt tudunk talán bányászni. Craftoljunk is kőeszközt. Jó, mehetünk lejjebb. Itt is van a vas, azt ki kéne bányászni. Ebből majd tudunk vascsákányt csinálni. Ennyi elég is lesz. Na, itt talán tudunk is kiégetni vasat a csákányhoz, csak nem kéne, hogy megöljem egy szörny. Ki is égetjük a vasat. Meg is van a 3 vas. Gyors craftoljunk egy csákányt. Jó, menjünk lefele. Már csak le kell mennünk a Deep State-hez, és gyémántot kell találnunk. Szóval már szerintem eléggé rend vagyunk, igen, és ez itt már a Deep State. Szóval elvileg fogunk találni gyémántot. Most jelenleg egyet se látok, de szerintem majd fogunk találni. Talán ott lejjebb. És igen, ott a gyémánt. Let's go, megcsináljuk szerintem. Nézzük. És kibányásszuk, és most el kell mennünk valami biztonságos hely, és megnézzük az időzítőt, hogy mennyi időnk maradt még. Jó, itt is vagyunk, nézzük az időzítőt. És 10 perc múlva mennyi maradt még? És még maradt 3 percünk, de sziasztok, ez a videó ennyi lett volna. Sziasztok!